Nem is olyan sok idő telt el azóta, hogy James Gunn bejelentette, készen áll a Galaxis őrzői 3 forgatására, most pedig arról számolt be, hogy olyan jól haladtak, hogy már az utolsó szakaszában van a forgatás. A rendező egy tweetben jelentette be az örömhírt, egy olyan fotóval, melyen horribilis, indokolatlan mennyiségű Rick és Morty figura figyel a polcon. A rendező elárulta, már csak 13 nap van hátra a forgatásból, s bár azt rebesgetik, hogy ez lesz az utolsó rész, titkon azt reméljük, akad még ötlet Gunn tarsolyában, egy negyedik részhez. A Marvel rajongók pedig már tűkön ülve várják, hogy megvehessék a jegyeket az első előadásokra, a film azonban csak jövő májusban érkezik a mozikba, írja a MovieWeb. Hiába a hiú remények, nagy valószínűséggel tényleg ez lesz az utolsó kalandja a szedett-vedett csapatnak, ez pedig egyben egy korszak végét is jelenti, és az is biztos, hogy igen komoly érzelmi hullámvasút uralkodik a forgatáson, hiszen remek volt a kémia a színészek között az első két filmben is. Habár a koronavírus járvány alatt szinte megszoktuk, hogy már évekbe telik, mire végre megjelenik egy film, Gunn olyan gyorsan lepörgette ezt a forgatást, hogy alig hiszünk a szemünknek. Ha minden igaz, a harmadik filmben feltűnik majd Adam Warlock karaktere is, akit a Narnia krónikái és a Családi üzelmek című filmekkel berobbant Will Poulter fog alakítani. Egyelőre nem sokat tudni a film cselekményéről, de annyit tudunk, hogy ha negyedik rész nem is lesz, a karakterek jövője nincs elkaszálva, mivel a Marvel Studios már most is azon dolgozik, hogy valamilyen formában visszatérjenek a karakterek, akár egy sorozat, akár egy film formájában.